Na Hali, aki netán nagyon minimálisan körültekintett a csatornán, annak feltűnhetett, hogy nem vagyok a legnagyobb vegán dédelgető. Mármint kétszer beszéltem 2 kergebirka vegánról a csatornán, ami youtuber szakmában szerintem ugyanúgy csak 2-vel ér fel, de már megkaptam azt a megtiszteltetést, hogy annak az anti-vegán youtubernek hívtak, ami... Na, nagyon meghat. Gondolkodtam már anti-vegán merchen is miatta. Egyébként az első vegánokról szóló videóban mondtam 1-2 hamis infót a tejiparral kapcsolatban, rosszul emlékeztem a dolgokra, és emlékből tejbegriszt mondtam. Bocsánat. Illetve egy utólag visszanézve teljes mértékben megértem, ha néhány ember félreértette a mondani valómat a videóból. Csupán a vegánokat szidom. Egyáltalán nincsen célomban semmilyen úton módon dicsérni vagy magasztalni bármilyen nagyipari gyárias hacacárét. Főleg nem az élelmiszeriparban. Na de visszatérve a videó előtémájához, az elmúlt kemény 2 vegánokat szidó videóban sok mindent elmondtam róluk. Buták, irracionálisak, állatsanyargatók, stb. De szerintem a legegyértelműbb módon a bőrük alól kipiskedő adottságuk az a rettenetes perverzió. És akármennyire is szeretem őket szidni, a nap végén ez a közösség csak a legális kategóriában tud úgy tündökölni, mint a gyökerek gyöngye, a balfaszok legbalfaszabbika, mert amint átmegyünk az illegális kategóriába, a videónak a tényleges témájáért felelős közösség tüstént beugrik, és majdnem minden undorító módon mérföldekkel lehagyják a vegánokat. Ember, ha lenne egy centem valahányszor a 2020-as évek alatt egy furry felrakott egy balfasz videót, ahol megpróbálja kimagyarázni, hogy miért nem immorális a zoofília, akkor lenne 2 centem. Ami nem sok, de faszért történt meg 2-szer. Na most először természetesen ki kell jelentenem, hogy ez nem egy támadás a furry közösség felé, akik pedig neten nem tudnák valahogy, hogy mi egy furry. A furry egy nemzetközi gyűjtőfogalom jelentése az emberi tulajdonságokkal felruházott idegen szóval antropomorf állatokra és köréjük épülő internet alapú szubkultúrára, illetve annak tagjaira. Ám a mai videóban csupán egy teljes mértékben vele így romlott balfaszon akarok veletek kinkeservesen és szenvedve röhögni. Mert mi jobb, mint egy agyalágyult vadbarmon röhögni? Egy olyan agyalágyult vadbarmon, aki konfidens is. Na és mi jobb még annál is? Bezony, egy konfidens, agyalágyult vadbarmon röhögni, akinek a csavarodott, perverz és kifejezetten ártalmas degenerált világnézetének a legkisebb betekintése is kifordítja a gyomrodat a szemgolyóiddal együtt. Na most nem akarok túlságosan mélyre merülni a mai videóban csacsogó idiótán, mert akkor itt lennénk egy darabig, de röviden 2018-ban történt egy kis dráma egy Kiro the Wolf nevű furry youtuberrel, akiről különféle Telegram beszélgetések láttak napfényt. Ezekben a beszélgetésekben kiderült, hogy Kiro és barátai olyan családbarát, mókás, bolondos dolgokban vettek részt, mint nekropedozófília. Videókkal és túlfogalmazott demonstrációkkal együtt. Na most ebben a csoportban szó került a mai videóban lévő csodabogáról, Sunnyről, akit megemlítettek itt meg ott egy kutya örökbefogadásával kapcsolatban bizonyos indokokért. Na most maga Sunny nem volt benne ebben a csoportban, és kerekperec nem lehetett bizonyítani azt, hogy nem csak félreértés vagy valami más miatt írogattak róla, viszont Sunny kerekperec olyan szinten hülye és nincsenek meg neki az önfenntartási ösztönei, hogy villogtatta online az elbaszott preferenciáját, és még egy videót is csinált róla, ahol megpróbálja az egészet teljesen természetes, morálisan oké szexuális preferenciaként bemutatni. És igen, természetesen összehasonlítja azzal, amikor még elítélték a melegeket, mert 2 beleegyező felnőtt, ám azonos nemű fél, az ugyanolyan, mintha az egyik fél nem is lenne egy kisgyerek szintjén sem, mert egy kibaszott állat. Ja, illetve ez az ökör megpróbálja azt a narratívát terjeszteni, hogyha tetszik neked egy emberszerű állatkarakterdesign, akkor egy pervers barom vagy, aki meg akarja hágni a családhörcsögöt. To the people who have found it more appropriate to harass rather than question, and to just bandwagon onto hate, and have the audacity to say that what I am doing is dangerous for our community, standing by and turning a blind eye to the fact that people are posting my personal information online or threatening to come to my home and assault me, I offer you no apology. I believe that you are what is wrong with our community. Doxing and harassment, that shit's illegal. I have done nothing illegal. Igen, a doxolás és az egyéb zaklatások illegálisak, és nem helyesek, és nem vagy Batman, jadi, de ember,
Konkrétan nyilvánosan védtél állatbaszókat, illetve kiraktad, hogy te is az vagy, illetve itt az egész videó, ahol megpróbálod nekünk, tudatlan, buta, senkiházi hülyéknek elmondani, hogy egy közösség összes tagja legbelül állatbaszó, hogy állatbaszónak lenni nem helytelen, és azzal összehasonlítani, mint amikor az ember meleg. Mondom, nincs is jobb, mint egy konfidens, önelégült idióta, aki a saját csavarodott, undorító beteg világnézetére felsőbbrendűként tekint. Ja, és kivételesen még mindig nem a vegánokról van szó. I do not and will never support animal abuse for sexual gratification. I have never had sex with an animal in any manner. And this video is not encouraging people to fuck their dog, but I feel it important to understand what zoophilia actually is. A love and attraction towards animals in a fandom based around a love and attraction of being an animal. Légy szíves, rúgd már pofán magad, és ne beszélj mások helyében magaddal rántva mindenki mást is. No meg, ha ez a videó csak annyiról szólna, hogy a szexuális vonzalom egy kényes téma, ami rengeteg úton módon képes félresiklani, általában trauma miatt, ha netán trauma miatt vonzalmat érzel nem morális irányba, mint mondjuk állatokat akarsz baszni, akkor ne súnyéval próbáld a beteg kényszereidet kielégíteni, hanem fordulj szakemberhez, és valahogy egy ténylegesen morális megoldást találni. Tudjátok, ha a pontját nem ad a szándék vezérelni, hogy... Tudjátok, mint annyit mondok, hogy hotdogozni akar, és a maradék komikus morbid csattanot rábízom az elmétekre. So, in this video, we're going to cover a few different subjects: zoophilia, bestiality, and zoosadism. So, let's get started. Zoophilia is defined as a sexual attraction of human towards non-human animals, which may involve the experience of sexual fantasies about the animals. So, what does this mean? Well, it's a term used to label people who have an attraction to animals. But as we all know, attractions can take many forms. A definíció, amit felhoztál, mondta, hogy szexuális vonzalom, ki is mondtad? A sexual attraction of human towards non-human animals. Utána meg csak úgy mondott tovább, mintha annyit mondott volna, hogy egyszerű vonzalom, sőt, csak simán szeretetennyi erővel. Hát mindenkinek szétbaszta a felfogó képességét és köpéstávolságnyi memóriáját a TikTok, hadd hazudjunk már lazán a pofájukba, és még várjuk el azt, hogy az ilyen típusú ember, akinek ez nem tűnik fel, majd végigöli a 20 perces rizsádat. Ja igen, és itt van az a rész, ahol 62 IQ-val összekapcsolja és megpróbálja elmagyarázni, hogy már csak az, hogy állat vagy furry karaktered, szónád vagy mindegy minek hívodod van, akkor már részben állathágó vagy, csak talán még nem fogadtad el. Many would lead you to believe that the sexual aspect of the fandom is small and insignificant. But honestly, I think that the market can speak for itself, and that the sexual aspect is more than what many who say this would lead you to believe. Jó, ezzel kivételesen egyetértek, mert ha nem tenném, akkor egy fütyülő szarszemét szaralak lennék. Miért? Mert nem egy külhoni költött már 3 számjegy mennyiségű eurót meg dollárt annak érdekében, hogy lerajzoljam, ahogyan az ő szőrmóka karaktere egy másikkal anatómiát átnézve sakkoznak. Illetve bazd meg az IT osztályok, a NASA, meg egy csomó nagy cégnek a pénzes része fölrikból áll valamiért, és kurva sokat képesek költeni ilyenekre. Zoophilia is the sexual attraction towards animals. Sexual attraction is something that I think we can all agree can be fairly complicated. There is a massive range of sexual attractions out there. Igen, nagyon sokféle vonzódás van. Vonzódhat az ellenkező nemhez, vagy a sajátodhoz, vagy mindkettőhöz, vagy a 32 milliárd másik nemhez, amik állítólag léteznek a Homo sapiens fajnál. Elérni, hogy a YouTube ne bassza le a videót, pipa. I personally believe that if there is any sexual aspect to your furriness, it is most likely from a deep-seated root of something that is zoophilic in nature. It's the same as being the bully on the playground that picks on the flamboyant kid because they're uncomfortable with the fact that they're actually gay. Why are you gay? Na hallottátok? Ha valaha úgy gondoltátok, hogy Lola Nyuszi a Space Jamből 0,2%-kal vonzóbb volt, mint a többi rajzolt karakter bármilyen úton vagy módon, akkor az ugyanolyan, mintha meg akarnád baszni a család 100 lábujját. És ha erre mersz bármit is szólni, akkor az pontosan ugyanaz, mint amikor kövér voltál meg buzi. And hating someone for enjoying artwork or animalistic projections, fantasies, or desires becomes so thought policey
that it actually goes against the ethos of furry at its core, radical self-expression, and an exploration of fantasy. Kiélni a fantáziáinkat. És ha terrorcselekményen gondolkodom, vagy nemes egyszerűséggel az ősköcsögöt akarom kiélni és bebaszni valaki koponyáját, akkor mi van? Csak kiélem a fantáziámat. Illetve legyünk korrektek egy pillanatra, mielőtt visszamegyünk röhögni ezen a bohócon. Ez az észlény arról beszél még mindig, hogy nincs baj azzal, ha van egy embertelenül undorító és immorális parafiliád, nem kell ellátni, és nem az a jó, ha amennyire csak tudsz ellenállsz neki, hanem ha rajzolt verziókra vered helyette. Illetve ha beszólok valakinek, hogy nem kéne sünöket hágni, akkor beleugatok az önkifejezésébe. A parafiliádnak meg, hogy hogyan, mettől meddig, mit csinálsz az ágyban, nem kéne az önkifejezésed részének lennie. Ha pedig az, akkor nem azért köcsög veled mindenki, mert mindenki egy tahó, hanem mert lyukas a személyiséged. Watching animals bang on the Discovery Channel is not bestiality. It's only bestiality if a human is involved. Being a zoophile does not indicate that you have performed or even desire to perform an act of bestiality. This is the action of engaging with an animal sexually. This could mean many things and has wide-ranging moral and legal implications. Let's talk about some of them. Oh, it's illegal. I personally believe that the legality of something does not determine its moral value. For example, homosexuality... Értjük. Régen illegális volt melegnek lenni, most már nem, sőt ma már senkit sem érdekel, és szerény személyed szerint az azonos nemmel ágyba vonulni, az ugyanolyan, mint megbaszni a családdelfint. Nincs itt homofóbia. I view it as immoral to eat dog. But why? When I'm willing to eat cow? What makes morality when it comes to bestiality such a taboo subject? Nem is tudom. Talán mert ott kezdődik a sztori, hogy fizikai és mentális sebet hagy az állatban? Illetve nem arról krákogott ez az észlény az előbb, hogy nem akar állatokkal fornikálni, vagy azt mondani, hogy bazd meg a család vau-vauját? Oh, animals can't consent. I don't really think they consented to being turned into a cheeseburger. Or some chicken nuggets. Tudjátok mit? Megkímélek titeket a vegán sanyargatástól, és nem mondom ki, hogy ez lesz a következő fasság, amivel előrukkolnak a vegánok. De tudtátok, hogy nem egy olyan világban élünk, ahol ha egy rossz dolog oké, akkor minden rossz dolog oké, meg vice versa? Tudtátok, hogy egy mindenevő faj az ember, és az étkezés egy nagy szükséglet, ami nélkül meghalsz? Durva, mi? De ha már eszel egy burgert, akkor bazd is meg extra szószért, meg fehérjéért, meg örömért. Yet, there are much simpler moral realities where animals display behaviors that they actually desire. What does the word consent mean when it comes to these behaviors? Igen, mert amikor a kutya hülyeséget csinál és dörzsöli a lábadat, akkor kanyarog azért, hogy szexuálisan bántalmazd, nem pedig, nem tudom, hülyeséget csinál, ami szokás a háziállatoknak, de egyébként ez a típusú dörzsölés mást is jelent a kutyáknál, leggyakoribb esetben ezzel mutat a kutya dominanciát, és ezért van, hogy olykor a szukák dörzsölik magukat a kanhoz, pedig nincs is eszközük. Más indokok lehetnek olyan dolgok, mint az egyszerű játékosság, figyelmet felkeltése, az, hogy túl van stimulálva az agya a te TikTok oldalattól, stb. De hiszitek vagy sem, egyik indok sem az, hogy Brian Griffint akar játszani a Family Guy-ból. Zoosadism is the sexual pleasure derived from cruelty to animals. Milyen érdekes. A zoószadisták szexuális örömöt lelnek abban, hogy állatokat bántalmaznak, míg a zoofilok szexuális örömöt lelnek abban, hogy állatokat bántalmaznak, de a kettő teljesen más. Zoosadism is an attraction, desire, or action where someone extracts sexual pleasure from cruelty to animals. I have always found this to be disgusting in nature. This is a huge red flag for me. I don't understand how someone can extract sexual pleasure from displaying cruelty towards an innocent animal. És ez ugyanaz a pali, aki az előbb azt védte, hogy miért kéne a kékeres méterest a kutyádba nyomni. Mert az azért nem kegyetlen, mert eszünk húst, és mert melegek léteznek, és végül, de nem utolsó sorban van egy-kettő érdekes szokása a kutyáknak, amiket ha megértesz, mert tudod, az összes információ a világhálón ott van a kezedbe, és utána tudsz nézni, a beleegyezés fogalmával együtt, akkor rájössz, hogy nem kér fajtalankodást egy szőr nélküli majomtól, vagy bármitől, ami nem a kutyafélék családjából származik, és viszonylag közelről.
mert a popkultúra ellenére nem hiszem, hogy a csivavád egy medvével akarna egy one night standet. The furry fandom in itself has also had its own issues with zoo sadism. Hell, there was a leaked document from where a disgusting individual who's now thankfully rotting in prison name-dropped me, never spoke with me, but referenced me in their conversations, trying to find someone with an animal to rape me without my knowledge and film it. Na, nagy nehezen először megszólalt a 2018-ban esett drámával kapcsolatban, csak 5-6 év után. Tudjátok, ha az én nevem lenne megemlítve egy ilyen csoportban, hogy én ilyen dolgot akarok csinálni, akkor mint a Sikas villám készítenék egy választ meg egyéb dolgokat, ahol a lehetőleg lényegre törőbb módon bizonyítanám az ártatlanságomat, mert kurvára nem akarnám, hogy még véletlenül is bárki úgy gondolja, hogy én egy ilyen szutyok, undormány kotonszökevényekkel veszek részt ilyen embertelen dolgokban. Nem beszélve arról, hogy ennek az idiótának a posztjai, kommentjei, illetve az, hogy zoofilokkal dolgot, nem nagyon tették az üzeneteket hihetetlenné. De a videója hátralévő részében igazából csak ugyanúgy körbe-körbe táncol az őrülete saját maga által megállíthatatlan spiráljában, és még az úgynevezett tériánokat is bevonja, miszerint ők is állathágók legbelül, sajnáltatja magát még egy picit, majd önelégülten mondja technikailag: én okos, mert kutya basz, te hülye, mert nem basz kutya, de én nem támogatni kutya basz attól még, bla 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 bla. De a csodálatos végét a videónak meg kell mutatnom, mert egyszerűen fú. I have a few more videos planned. If you didn't like this, don't worry. A lion doesn't concern himself with the opinions of a sheep. Aj, mek, kisköcsög. Én nekem nincsen több mondani valóm egyenlőre. Természetesen annak ellenére, hogy a srác egy debil barom, akit a rejtélyes indokokból nem baszkodtak a szülőszoba falához, annak ellenére ne zaklassátok, vagy mondjatok neki csúnya dolgokat, nemes egyszerűséggel ne lépjetek vele semmilyen interakcióba, azzal vagytok képesek ténylegesen a legjobban cselekedni. Na de én megköszönöm szépen a figyelmeteket, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot és iratkozz fel, ha nagyon adakozónak érzed magad. Discord szerveremhez link a leírásban, és legyen kellemes estétek ti birkakecske jelmezben flexelő oroszlán Janik.